Hát revosi heteket tartunk, mert most már nem is tudom, talán a 4. revosi dohány, amit így együtt tesztelünk itt Almádiban a Jachtklubban augusztus közepén. Egészen 14-e van ma? Igen, úgyhogy 14. Nagyjából közepe van. Hát, hogy aztán mikor kerül az adásba, jó lesz majd ezt visszanézni, ezeket a kis nyári videókat majd ősszel vagy ősz végén akár. Sajnos ugye, mint hogy már valamelyik videóban mondtuk, nem tudunk a Balaton felé fordulni, mert a napra kellett volna kimennünk, ott meghaltunk volna, ilyen 35 fok meleg van, az árnyékba kellett bejönnünk, viszont a Balaton meg ugye napon van, úgyhogy a kettőt nem tudtuk összehozni, hatalmas reflektorok híján, úgyhogy ugye a háttérben a lakókocsink van, hiszen itt kempingezünk 3 méterre Balatontól, és a Revosi egy újabb terméke kerül most bemutatásra, amiben nagy segítségem lesz Tész Gergő barátunk, aki hát most már azért 10-15 videóban is szerepeltél legalább. Már egyre több, mint a hazajárok, ja, úgyhogy így, hogy meg itthon vagyok, hát, így meg... Igen, ha valaki nem látta a régebbi videónkat, akkor te itt Almádiban laksz. Igen. És szoktál Adriára is járni arra, merre mi, úgyhogy majd lehet, hogy egyszer ott is fogunk forgatni, de most elsősorban beszéljünk a dohányról. Mit hoztál most nekünk? Úgyhogy akkor én is köszöntök mindenkit, sziasztok! Szia Bali, hogy még szegény Bali megállás nélkül dolgozik, amíg mi itt jól érezzük magunkat. Bali 7 nappal át éve dolgozik, amíg mi itt a Smoke and Shishába csak füstölünk magunkban. Úgyhogy maradtunk a Revosinál, hogy szerencsére több revosi dohányból sikerült feltankolni. Ezt kimondottan neked tartogattam, döntem már belőle magába is, mixeltem is, ez a Black Grape néven fut. Ugye hát az az érdekessége, ugye, hogy itt rendes néven fut, tehát itt kiírják rendesen, hogy ez fekete szőlő. Ugye ez igen, ezt mondod, hogy nem lehet elvileg. Igen, az EU-ban nem lehet a gyümölcsöket, úgyhogy BLCK, GRP néven tudjátok az EU-ba keresni. Spanyoloknál, osztrákoknál, németeknél elérhető, tehát hogyha arra jártok, akkor tudtok beszerezni. Ugye ez most egy 50 g-os kivitel, amiről beszéltünk, kis doboz, ugye ez még abból maradt meg, ugye nektek félretartva. Ez a 10 dobozos verzió. Ez a 10 dobozos verzió. Volt benne fehér szőlő, nekem az elnyerte a tetszésem, szerintem az egy jó szőlő. Amennyire annó megénekeltem, hogy milyen jó lesz a savúnak a szőlője, aztán jól leszerepelt az összehasonlító teszten, igen. Ugye a Tabuval meg a Holsterrel összemérve. Azt azért rám merném ereszteni mind a Holsterre, hát a Tabura nem, tehát ugye az még mindig másik liga. Ez meg egy másik megközelítés, ez egy fekete szőlő, tehát aki szereti ezt a fekete szőlőt, ő valószínűleg meg fogja találni az ízlését, sőt én belengedtem a Lacinak, hogy volt ebben a dobozban eper, és hogy eperrel mixelve, teljesen véletlenül eltalálva az arányt, egy African Queenhez nagyon-nagyon hasonló mixet sikerült kapni, ami meg az OS-nek az egyik húzólova. Csak abban van vagy 19 íz. Abban van vagy 19 íz, igen. Szerintem egy kicsit kékbogyós ez a szőlő, hogy akkor most erről beszéljek. De nem egy rossz dohány, viszont aki a szőlőt szereti, az ne a klasszikus szőlőízt keresse benne, az szerintem nagyon fontos, tehát hogy így ettől kicsit elvonatkoztatva, és ami nálatok ugye a nagy kedvenc, vagy főleg nálad, a Black Nana, ne is feltétlenül ahhoz hasonlít. Ahhoz semmiképpen nem. Ahhoz semmi. A Black Nana az olyan torony magasan vezet, mint amennyire torony magasan vezet a Revosinak a két almája. Tehát, hogy a Black Nana az mindent visz. Talán a Tabu volt, amire mondtad, hogy ezt összehasonlítanád egyszer Black Nanával. Igen, de a Black Nana szerintem ott is győzne. Tehát azért most már szívogattam többet a Tabut is, és a Black Nanának még mindig nincsen gondja azzal, hogy bárki is letasztaná a trónról. Tehát az nem baj egyébként, hogyha az ember minden márkában megtalálja a top ízt. Tehát nekem nagyon sok olyan étterem van, ahol tudom, hogy ebbe az étterembe ez a finom kaja, és akkor mindig azt rendelem. És lehet, hogy más is jó, de nem biztos, hogy eljutok odáig néha, hogy az már annyira ízlet. De az ember ezt tudja, akkor ott akkor mindig jó teszik. Itt is, hogyha tudod, hogy melyik márkán belül az íz, ami neked nagyon bejön, akkor az jó. És a Revosival talán az a jó, hogy bármilyen ízt rendelsz, azért maga a dohány jó. Tehát egy viszonylag jó áron kapható, egy jó füstöt adó, és egy könnyen tömhető dohány, hát maximum az íz nem fog
annyira bejönni, de ugye ezt egy csomó videónkban elmondtuk, és ezt most már régen mondtam el, de megint elmondanám, hogy nem biztos, hogy az a megoldás, hogy akkor egy tömés hiányzik belőle, és akkor föl kell rakni ezt eladásra, hanem próbáljunk meg mixelni. Tehát, hogy mindent föl lehet javítani, tehát, hogy nekem nincs olyan dohányom, amit én kidobok, vagy el akarok adni, valahogy mindig elhasználom, tehát... A másik, ami nagyon fontos, ugye, hogy ezt is több videótokban elmondtátok, Stradics úr is megerősíti, és neki higgyétek el, hogy bár ő mindig ugye 20-as töméseket tud a 10-es skálán, igen. De hogy biztos, hogy neki is van rosszabb napja, amikor csak 19-es sikerül. Úgyhogy egy átlag vízipipázónak, főleg hozzá képest, ugye ha mondjuk ő 6 pontot adna a dohányra, lehet, hogyha másnap megpróbálja teljesen ugyanabba a szedbe tömni, lehet, hogy 8-as. Tehát, hogy nem mindig sül úgy el az embernek a keze. Nekem nagyon sokszor szóba hoztuk a mixeket, ne haragudjatok, ez muszáj még egyszer, nekem a favorit mixem az a Tabu Over the Rainbow körtementa, Ice Cactusszal plusz kis mentával. És nem mindig sikerül ugyanúgy. És mi van a Black Nana? És, követi, tehát dobogós, és harmadik helyen meg a Balinak a Love 66 Ice Cactus mixe szerepel, úgyhogy érdemes többször megpróbálni tömni, sőt, hogyha már egy kicsit az átlag vízipipázó szint fölött vagytok, és mondjuk több kerámiával rendelkeztek, lehet, hogy más kerámia, más konzol sokkal jobban kihozza az ízét. Nekem most ez a Japónom, ami nekem abszolút most ez a kedvencem az AO-nak a konzoljával, és mondjuk a Hukainak a popóját, amit nálatok szintén bemutattunk, tömöm a kaluddal, akkor sem biztos, hogy ugyanúgy ki tudok hozni bizonyos ízeket, és van, ami meg ott működik. Tehát, hogy... Hát a Japón, a Momi, azt gondolom egyébként, hogy ilyen nagyon standard kerámia, tehát nagyon eltalálták, nem eszik túl sokat, nagyon szép, és nagyon jókat lehet bele tömni. Én azt gondolom, hogy a Japón, ami a top 3 kerámia, biztos, hogy benne van. Én is, ezt én abszolút aláírom, úgyhogy... Mert vannak kerámiák, amik nagyon sokat tesznek, vannak kerámiák, amik nagyon jók, de nem olyan szépek. A Mami az mindent összehoz egyben, tehát nagyon eltalálták. Igen, nekem ugye egyéni preferenciám, hogy a fehér agyak kerámia, a hőleadás miatt én szeretem megküldeni hővel. Egyébként nem járunk még annyira a tömésnek a első harmadánál járunk, én le is vettem egy szenet, és a Revósi az 2 szénnel is teljesen szépen muzsikál. Ugye te setupod az most rárakja a harmadikat, de abszolút nincs égettíze, bírja a hőt, bírja a kerámia. Most másfél szén van rajta, mert ugye egy szén van lerakva, hát akkor... és egy fél. Ugye vagy ledobom majd vagy van ez a kis alufóliából összehajtogatott kis kinti szettem, ugye, és az is nagyon jól bent tartja a hőt, és akkor azzal még jobban lehet variálni, mert az egy kicsit kevesebb hőt ad, mint ha lerakom a második szenet. Igen, ez a kaja, ez nagyon jó, mert ez annyira jól átmelegszik, nehezen melegszik át, de ha átmelegszik, akkor nagyon jól tartja a hőt, és nagyon kevés szín kell hozzá. Azért szerettem, és egy ilyen 17-18 grammal elmuzsikált, tehát az nem az a nagyon kevés, nem is az a nagyon sok a közepes, de igen, szóval ez egy nagyon jó kis kerámia. Ilyenkor viszont mindig azt mondom, hogy ezt is említettem egy videótokban, hogy mennek a mixek nagyon sok helyen, és láttam nálatok is nagyon sok hozzászólásban, hogy mixet javasolnak, és utána tényleg kitérünk a Black Grape-re is. 17 g az egy nagyon baráti felhasználás, hiszen nem egy dohányból teszed bele, tehát hogy nem az 50 g-modból kell 17 g-ot beletenni, nem a 200 g-modból kell, és mondjuk a 2-3 liszt kevertek, akkor azért ez a 8,5 g, 10 g, az egy nagyon baráti viszony, és hát nagy élményt ad. Úgyhogy... Hát sajnos ugye azért a dohányárak már nem ott tartanak, mint nagyon régen, illetve hát Egyiptomban még ugye mindig olcsó, 21 euró talán az AFR kilós csomagja, és tehát ahhoz képest mindenképpen drágább. Ugye erről egy külön videónk volt, hogy drága a vízipipa, mert hogy nem drága a vízipipa drága ma már, hanem inkább azért megtömni. Tehát ha az ember tényleg húzamosan vízipipázik, és akár napi vagy heti többszöri alkalommal, akkor nem biztos, hogy érdemes a vízipipán spórolni. Persze van egy érték, ugye ez a 60 000 forint körül szoktuk belőni, ami fölött már szinte csak a design számít, tehát azért ott már olyan minőségi pipákat kapsz,
ami hozza mindenképpen a jó minőséget és a jó ízeket, de tényleg nagyon elkanyarodtunk a Black Grape-től. Most én is egy kicsit azért úgy mondanék róla egy pár szót. A szőlődohánnyal mindig az a problémám, hogy nagyon könnyen bekeseredik. Tehát van egy ilyen hibája, és ez az összes szőlős dohányra igaz. Talán a Black Nonára egy kicsit kevésbé, ezért is szeretem nagyon, meg az tényleg nagyon, nagyon tolja a szőlős ízt, de azért ez mindenre igaz. Most nagyon halványan érzem ezt a kis kesernyés ízt, talán hogyha ez is egy kis mentát kevertünk volna, akkor azt el is tüntetné, de mindenképpen magába szerettük volna próbálni. Finom. Tehát én azt mondom, hogy messze van a nanától, a Black Nanától, de egyébként ez egy nagyon jó kis szőlős. Aki szereti a szőlőt, és hozzátenném, hogy én azért úgy indultam, hogy amikor a Habibibe jártam, szinte minden pénteken ott voltunk, és partiztunk ott egy nagy társasággal, és a Moad mindig mondta, hogy Lacika, a szőlős dohány, csinálunk neked egy szőlős mentet, és mindig mondtam neki, hogy Isten ments, én a szőlőt nem bírom elszívni, pedig az áfer szőlője sem rossz egyébként, jó mentásan. Mégis megszerettem a szőlőt, ezért mint a nanának, Black Nanának köszönhető elsősorban. Ez is ízlik. Nekem nagyon sokáig a szőlőmenta volt a kedvencem, és annó még az első tabu tesztünkben, amikor csak mentát kóstoltunk, én elmondtam, hogy nekem, az én szívemhez és az emlékeimhez nagyon közel áll a tabu mentája, a Mizónak a mentájához, nekem az volt a favorit, és szentségtörés, mint amit csináltunk a revosi kétalmával, nekem jobb volt, mint a Facher, és én ezért a mai napig gyümölcsökhöz a tabunak keverem a mentáját, hogy hűsítsen. Igen, ezt akartam kérdezni, te melyik mentát használod? Én a tabunak a annak mi a neve? Sexy Green. És az az érdekes, hogy egy időben nem tudtam beszerezni, viszont a tabunak van egy Brutal Choice nevű mentája. Abból adtam is, és emlékszem, amikor kinyitottad, hogy így mind a ketten így hármat hátra léptünk, annyira durva volt. Hát a mentok kistályok látszottak benne szinte. Brutális, mint a Holsternek a Cold Dead, tehát hogy az már az. És azután nem volt olyan mentás, viszont most megint visszaszoktam rá, és az egy kellemes hűsítést ad neki. Ennek nagyon jót tenne szerintem. Plusz én azt tapasztalom, hogy a vízipipás életben az áfonya is egy közkedvelt íz. Én pont nem találtam még jó áfonyás dohányt, tehát az nekem annyira az áfonyának az áfonyája szerintem egyébként nem rossz. Mentával. Mentával. Nagyon jó. Igen, az jó. Úgyhogy aki ezeket a kékbogyós dolgokat szereti, annak mindenképp ajánlom a Black Grape-et. Igen. És nekem az abszolút mindenkori kedvenc szőlős dohányom, ami hogyha még kapható lenne, akkor lehet, hogy még előrébb végezne, mint a tabukörte, és az nálam nagy szó, ti tudjátok. Igen. A Elnefesz márkának annó volt dohánya, a szőlős, és ők, ha jól emlékszem, 2/3 rendes szőlőt használtak, és 1/3 fekete szőlőt, úgyhogy az, ami csodálatos mix volt. Úgyhogy akár ezt a dohányt sima szőlőhöz is ajánlom, esetleg hasonló mixben, úgyhogy, vagy áfonyához, mert akkor biztos, hogy jó ízt volt. Mentát rakjatok hozzá, tudom, hogy nem mindenki ért egyet, hogy mindent mentázunk, de... Hát könnyebbé teszi egyébként egyértelműen azért a vízipipákat, meg talán még egy probléma van, hogy nagyon meleg van most, amikor forgatunk, és hát a jegek azok már rég elolvadtak a tartályba, és az a hűs füst hiányzik. Az eltűnt meleg gőzt. Igen, tehát az a baj, hogy egy kicsit meleg, és abban a pillanatban már elmennek az ízek. Már más ízt ad. Tehát azért nagyon nehéz tesztelni, mert hogy annyi mindentől függ. Tehát teljesen más íze van az első 10 percben, mint utána a következő 30 percben, 40-45 percig adják nagyon jól szerintem a dohányok az ízt, és akkor a következő fél órában egy ilyen szívható valami, és akkor a 75-80 perctől meg már csak, hát inkább a füst meg a némi nyomokba tartalmaz általában ízt, és ha nagyon szerencsés vagy, akár 120 percig is el lehet szívni egy-egy dohányt, tehát tapasztaltam már én ilyet, de ahhoz azért nagyon jól sikerültöm, és nekem lenni meg egy olyan, elsősorban inkább azt gondolom, hogy ilyen mentás hűsítő valaminek, ami még akkor is valami élményt tud adni. Tehát nagyon nehéz azért tényleg abszolút objektív tesztet csinálni egy ilyen dohánynál. Most én azt gondolom, hogy talán a legnagyobb probléma, és ez egy picit azért
Árnyalja? Most igen a tesztelést, hogy igen, fölmelegedett egyszerűen a víz, a gőz is már érzem azt, hogy ez a langyos, és akkor már nem ugyanaz az ízt kapja. Tehát erre nagyon figyelni kell, tehát mindenképpen arra figyeljetek, hogyha nagy meleg van, akkor rakjatok bőven jeget a tartályba. Hát egy ideig tart, aztán sajnos azért az is elfogy, de azért sokat számít. Igen. Amit nem mondtunk el a Revósinál, és most előkerült, és nagyon jó, hogy előkerült, hogy a Revósi az viszonylag jó ízvesztesség nélkül tudja produkálni szerintem a 70 percet azt rámerem mondani, az első 40 perc az csodálatos, tehát az első 20 az meg tényleg, ami miatt mindenkinek ki kell próbálni a Revósi dohányokat. Ugye itt, amikor a két almát teszteltük, még egy kicsit szívtunk, ahogy elmondtad, végig szívjuk, és azért az a krémesség, az nagyon megmaradt végig. Úgyhogy ilyen szempontból is egy prémium dohány, szerintem ez kijelenthető róla. Igen. Török dohányról beszélünk, azt hiszem, hogy aki így a vízipipázásnak utána néz, hát azért a törökök a mai napig azért tudják, hogy mit kell gyártani, meg hogy kell gyártani. De nekik is van egy irányvonaluk, tehát azért szeretni kell azt az irányvonalat. Aki a török irányvonalat szereti, azt gondolom, hogy azok elégedettek lesznek a Revósival is. Igen, aki viszont erősnek tartja, vagy például a német vonalas dohányokat jobban szereti, ezt is elmondtuk korábbi videóban, ugye a németeknél az íztörvény miatt van egy ízfokozó, illetve egy színezék, ami nem mehet bele a dohányokba, tehát ezért van például Love 66, Sziszkával teszteltétek, török piacos, magyar piacos, német piacos dohányai között ízeltérés, és nem olyan, hogy beleképzeld, hanem kimondottan érzed, hogy eltér az íz, mert az egyik mentásabb, a másik az dinnyésebb, a harmadik meg marakujásabb. A német piacon jelen van a Revósi, tehát akik a lágyabb dohányt szeretik, lehet, hogy a német Revósival jól járnak, ha azzal kísérleteznek, és mondjuk nem a törököt preferálják. Meg hát most azért valljuk be őszintén, hogy a teszteléshez hozzátartozik, hogy mondjuk éppen most egy ilyen kis iszapszag jött ide felénk, nem tudom, hogy érzed-e. Ugye ez a hátránya, hogy 3 méterre vagyunk a Balatontól, és időnként ez valahogy a szél ide tolja ezt az iszapszagot. Nekem ez mondjuk a hazai illatom, ugye így, hogy... Jó, de hát árnyalja mindenképpen az ízlelést. Tehát, hogy én bent azért szeretek jobban szívni, mert jobban körbeölel maga a vízipipa illat is, tehát nem az, hogy egy kis légmozgás rögtön elviszi, és az még egy kicsit tudja fokozni azért. Ugyanúgy, mint egy ételnél egyébként, amikor egy finom illat van, és az is eltelíti az érzékszerveidet, és úgy eszed, azért ez teljesen más. Ugyanakkor viszont ezért egy ilyen parton vízipipázni meg szintén hozzáad a feelinghez, tehát még egy rosszabb vízipipa is jobbnak tűnik, mert igen, elviszi az élményt. Mert hogy azért ilyen millióban azért más szívni. Igen. Nálunk például, amikor grillezünk és átjönnek barátaink, én nagyon szívesen tömök a grillezéshez, ugye van is rá igény, tehát akkor akár 2-3 pipa is megy, és sokkal jobban preferálom, ha már mindenki evett, lefektettük a gyereket, el vagyunk, inkább bemegyünk. Tehát, hogy a légkondi, kellemes, 21-25 fok, teljesen mindegy, egyéni preferencia kérdése, de lényegesen jobbot pipázni, más élményt ad, és akár ugyanarra az ízre, tehát hogy kimondottan volt én, hogy ugyanarra az ízre azt mondták, hogy de jó, de hát ezt szívtátok kint is. Igen, egyébként érdekes, hogy amennyire várom a nyarat, és ugye hát nyáron gyakorlatilag szinte csak így a szabadba vízipipázom, amikor jön az ősz, akkor mindig azt mondom, hogy na most jött el az igazi vízipipás szezon, és ugyanakkor meg azért hiányzik a szabadtérben levő vízipipázás. Tehát, hogy érdekes, hogy régen például a feleségemmel mindig kijártunk a teraszra, és ott vízipipáztunk. Hát ha már van egy kertes házunk, akkor ott kint, és beszoktunk. Tehát, hogy nagyon ritkán megyünk már ki vízipipázni, hanem inkább bent szívjuk, mert hogy igen, azért finomabb. Nálunk ugyanez, egy kisebb még a gyerkőc, úgyhogy én a vízipipázást mindig arra az időszakra redukáltam, amikor alszik, vagy mondjuk a nagyszülőknél van, és kapunk egy ilyen egy-egy estét így kimenőnek, és akkor én is mindig bent pipázok, hiába a kert, meg a minden, és igen, és kell az a környezet, és hogy egész más élményt ad. Viszont most, hogy itt a Balaton így elviszi, tehát hogy azt mondom, hogy hú de jó volt. Itt azért nézni a Balatont, hát hogy ugye 3 hetet voltam az Andrián, ugye a Tisnói kempingben, ott is 4 méterre voltunk a tengertől, elsősorban voltunk a kempingben. Hát azért az nagy élmény. Az más. Tehát, hogy azért ezek közben nézegetett, hogy ott strandolnak, mennek a motorcsónakok, szóval, hogy ez olyan, mint egyébként egy halas étel. Tehát, hogy például, ha az Adrián vagy a Balatonon grillezek valami, mondjuk egy finom orádát, az mindig finomabb, mint otthon bent a szobában.
Tehát a vízipipa meg finomabb bent, de a kinti millió meg, ha olyan, akkor az meg abba tud adni egy pici pluszt. Ez szerintem olyan, hogyha amikor mondjuk grillezés, ez a tipikus grillitalt, a sört fogyasztod, teljesen más, mint hogyha bent a szobában. Én ebben mondjuk egy kicsit úgy töröm mert én nem szeretem a sört, úgyhogy én inkább Proseccot nyitok minden grillezéshez, vagy valami jó fehérbort, vagy akár vörösbort, de igen, egyetértünk egyébként, tehát sajnos nekem van egy ilyen hibám, hogy se a pálinkát, se a sört nem szeretem, úgyhogy amikor elmegyek vendégségbe, akkor mindig kérdezik rögtön, hogy Lacika, egy sört? Nem, köszönöm szépen, nem szeretem. Akkor egy kis pálinkát? Azt se szeretem. Buzia vagy? Mondom, nem, én nagyon szeretem az italokat, ezt a kettőt pont nem. Hát a sör a vízipipás életben ugye ez a két halma, nem? Tehát, hogy mondhatjuk, hogyha valakinél az kimarad, akkor az egy feketeves pipás az azért hogy meg... Igen. Nem azt mondom, hogy megvetően vett, de azért elég sok kérdőjele tekint arra, aki a két halmát nem szereti. Igen, úgyhogy hát én elnézést kérek mindenképpen a sör meg a pálinka miatt, viszont neked viszont egy köszönet jár mindenképpen, hogy eljöttél, és hát főleg, hogy a két alma revosit hoztad, azt muszáj megint megemlítenem, de ennek a Black Rednek is mindenképpen örülök, mert ez egy mindenképpen pozitív élmény volt. Mi még itt elpipázgatunk egy picit, hogyha nem bánjátok, remélem, hogy ti is úgy néztétek ezt a műsort, hogy ültetetek egy vízipipát hátradőlve a kanapén, a hűs légkondis szobában, vagy ősszel már a kellemes hőmérsékletben, és élveztétek így a műsort, úgyhogy mindenkinek bő füst, és sok smoke and sisát kívánunk. Találkozunk veletek valamelyik szerdán, remélem, hogy mindegyiken, ahol adásunk van. Éljen a smoke and sisa, és éljen természetesen Tész Gergő. Köszönjük, hogy itt voltál. Köszönöm, hogy itt lehettem. Sziasztok! Sziasztok! Azért, ha elszívtuk, akkor menjünk be a vízbe, mert nagyon meleg van. Nagyon meleg, meg utána cseréljünk vizet. Igen. Hogy... Ilyen beszélgetőset simán lehet még egyet, egy-két halmához. Bármit, persze. Úgyhogy csak először hűljünk le egy kicsit, és utána valamikor meg azért jön a hamburger party is.